Márciusban jaguárok. Egy jaguár meg egy feguár találkozott márciusban hétfőn, pontban 9:30. Megnézték egymást jó alaposan, mire a jaguár felkiáltott. Hiszen mi olyanok vagyunk, mint két tojás. Mire a feguár azt felelte. Hasonlítunk, nem vitás. De márciusban nincsenek jaguárok. Ha giliszta lennék, nem tudna fájni annyi mindenem, a térdem, a hasam, a hátam, a nyakam, a vállam, a karom, az orrom, a fülem, a szívem. Csak a giliszta tudna fájni, az egész. Szerencsés Ármin nevetni tud bármin. Mondd neki, hogy kékharis, már kacag is. Csak egy dolog van, amin nem nevet. Ha kérsz a tortájából egy szeletet. Szerencsés Ármin született páhin, egy kisikló vonaton ezt ünnepli minden szombaton. Lerobbant a villamos, a vezető rémzabos, nem szedi az áramot, mindjárt frászt kapok. Bedöglött a trolibusz, nincs már benne semmi szusz, ne tessenek strapálni, szíveskedjenek leszállni. Ó, Mia, ó, Mia! Miért kell önnek úgy ógnia, mógnia? Hisz virít még a begónia. Virít még a begónia, de közel már az agónia. Amikor szomorkodom, borús vagyok. Amikor vidám leszek, földerülök. Jó volna tudni, holnap mi várható. Mert akkor már ma úgy következem. Esik az eső odakint, minden csupa víz. Nézem a tetőket, és azon gondolkodom, miért lesz minden sötétebb a víztől, pedig a víz magában átlátszó. Panni állandóan belém köt. Mondtam neki, ne kössön belém. Erre azt felelte, ha nem kötök beléd, sosem készülsz el, pedig kell lesz apának karácsonyra. Jó érzés, hogy valaki ennyire számít rám. Ezentúl hagyom, hadd kötözködjön. Nem láttátok a szemüvegem? Olyan átlátszó, és mindent jól felnagyít. Amikor rajtam van, semmi sem tűnik el előlem. És nagyon szép zöld a kerete. Szóval pont olyan, mint ez itt, az orromon. Jaj, nem láttátok a szemüvegem? Júj, de ideges vagyok, júj, de begurultam, de hová gurul be, aki ideges? Honnan kell magam kipiszkálni? Kimostam a kedvenc pulóverem, az ujja megnyúlt, a háta összement. Most kimosom magamat is, hogy megint jó legyen rám. Lépteket hallok, kop, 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 csak tudnám, mi jár a fejedben. Lépteket hallok, kop, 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 csak tudnám, mi jár a fejedben. Ez a bőrönt tele van, nem fér bele semmi. Csak még egy nadrág, csak még egy pulcsi, csak még egy cipő, csak még egy zokni. Gyere, Bora, ülj rá oda, be kellene csukni. Végig nem mehetsz, jobban nem mehetsz, képes vagyok meghalni. Ha nem lennék képes meghalni, egyedül élnék. Ha nem lennék képes meghalni, elmennék Selyemországba. Játszunk kalózosat, játsszuk azt, hogy szomszédok vagyunk. Nem, én kalóz akarok lenni. Akkor játsszuk azt, hogy kalóz vagy, aki a szomszédomban lakik. Szomorúságomban elmentek mindannyian. Anyukám is, mindenki. Meg kellett várnom, amíg hazajönnek egy országból. És az nagyon rossz volt, mert egyedül főztem magamnak.